Sziasztok, és üdv újra itt! Ma a német nyelv egyik legfontosabb építőkövét vesszük górcső alá, a névmásokat. Ezek, mondhatni, nélkülözhetetlen tápanyagok, ha stabil mondatokat szeretnétek építeni. Szóval tartsatok velem! Na, vágjunk is bele. Ugye ez az egyik legelső kérdés, ami felmerül, amikor az ember belevág a német tanulásba. Ma pontosan erre adjuk meg a választ, és higgyétek el, ha ezt megértitek, azzal egy óriási lépést tesztek előre. Mielőtt a német szavakra rátérnénk, egy pillanatra tisztázzuk, mi is az a névmás. Igazából pofon egyszerű. Ez az a szó, amit egy név helyett használunk. Tudjátok, hogy ne kelljen folyton ismételtetni, hogy Péter elment a boltba, Péter vett tejet. Ehelyett csak annyit mondunk, ő elment a boltba. Ennyi az egész. Kezdjük is az első építőkockával. Ezek a személyes névmások. Képzeljétek el őket úgy, mint a mondataink főszereplőit. Igen, ők a sztárok. Ők azok, akik cselekszenek, vagy akikről az egész történet szól. Itt is van a teljes alapkészlet. Láthatjátok, az én az is, a te az du, és így tovább. Ezeket tényleg érdemes bevésni, mert, és szerintem ez a német nyelv egyik zseniális vonása, a birtokos névmások egyenesen ezekből fognak származni. Ja, és egy fontos dolog. Figyeljetek nagyon a si és a nagybetűs szí közötti különbségre. Nem ugyanaz. Az egyik azt jelenti, hogy ő vagy ők, a másik pedig a hivatalos, udvarias ön. Rendben, a szereplőgárda megvan. De mi van akkor, ha azt akarjuk kifejezni, hogy valami az övék? Nos, itt jönnek a képbe a birtokos névmások. Látni fogjátok, milyen logikusan épül az egyik a másikra. Készüljetek fel! És íme a varázslat. Nézzétek csak! Az ich-ből, vagyis az énből simán csak mine lesz, vagyis az én valamim. A dúból, vagyis teből dein lesz. Ugye látjátok a logikát? Az ér, vagyis ő, pedig seinna alakul. Pont ez a rendszeresség az, amiért a némeket, meg lehet tanulni. Ami még érdekes, hogy a zi, mind a nőnemű ő, mind az ők, az ér alakot kapja, ahogy az udvarias zi is, csak ugye nagybetűvel, ír. Oké, elég volt a száraz elméletből, nem? Nézzük meg élesben, hogyan működnek ezek az építőelemek a gyakorlatban, egyszerű mondatokban. Így fog majd igazán összeállni a kép a fejetekben. Na, itt is az első példa. Figyeljetek! Ich habe ein Buch. Vajon mit jelenthet ez? Bingo, annyit tesz, hogy van egy könyvem, ebből pedig teljesen egyértelmű, hogy ez az én könyvem. Látjátok? Az ich rögtön elárulja, hogy kié a könyv. Jöjjön a következő. Du hast einen Hund. Na, itt a du a kulcs. Ugye, hogy egyszerű? Mivel du, vagyis te, ezért egyértelmű, hogy a te kutyádról van szó. Nézzünk egy példát harmadik személyben is. Er hat ein Auto. Itt az er az, amiből kiindulunk. És a megfejtés? Mivel ér, vagyis ő, és ugye ez a hímnemű ő, így teljesen világos, hogy az ő autójáról, egy férfi autójáról beszélünk. És végül, hogy teljes legyen a kép, jöjjön egy többes számú példa is. Wir haben eine Wohnung. A wir, azaz a mi, egyenesen elvezet minket a mi lakásunkhoz. Remélem, ezek a példák jól megmutatták, hogy ez az egész rendszer hogyan működik a való életben. Na most, hogy láttuk az alapokat meg a példákat is, jöjjön a legeslegfontosabb tudnivaló. Ha csak egyetlen dolgot jegyeztek meg az egészből, ez legyen az. És ez az aranyszabály. A lényeg, hogy németül a sorrend fix. A birtokos névmás mindig a főnév előtt áll, tehát soha nem mondjuk, hogy Buch mein, hanem mindig azt, hogy mein Buch. Nem azt, hogy Hund dein, hanem azt, hogy dein Hund. Ez egy kőbevésett szabály, és rengeteget fog segíteni, higgyétek el. És csak egy kis kitekintés a jövőbe. Később majd látni fogjátok, hogy ezek a szavak, mint a mine vagy a dein, néha kapnak egy kis végződést. De ettől most egyáltalán ne ijedjetek meg, ez már egy következő szint. Egyelőre bőven elég, ha ezeket az alapokat magabiztosan használjátok. Tényleg. Szóval ezzel egy nagyon-nagyon erős alapot tettetek le. Tényleg, a névmások a nyelv igazi építőkövei, és ti most már ismeritek a legfontosabbakat. Úgyhogy a kérdés már csak annyi, készen álltok, hogy megépítsük a következő emeletet?